Sziasztok, Szajok, és itt a Counter-Strike Source a második része, és itt van velünk Janika. És itt van az öccse is közben, háttérben, csak ő... mit adtam? Jó, közben csak ő nem játszik. És írják már, hogy van. Az igen. Nem láttad, hogy mit adtam? De láttam, hogy mit adtam. Ugrás lesz. A Rich Bitch. A Rich Bitch. Az elég kreatív. Mi a szar? Ja, rám jön 5 CT, gratulálok. Ha dobottam volna, melyik masterok? Hát akkor biztosan megyünk. Ugye egyébként megkaptam az új gépen, ez sem nagyon jó, de jobb, mint a... Windows XP. Igen. Hát az ment rá egyébként. Szóval Windows XP van most a gépen. Az előző meg Windows 8.1 volt, ugye? Nekem meg 98. Az igen. Hogy ment rajta a Source? 15 giga RAM, vagy nem? Biztos? Azért még egy komplet gamer PC-ben sincsen. Szervegű. Biztos? Akkor minimum 128 giga RAM-od lenne. Mert csak Windows XP van nekem is. Nem, belőttem a gyereket, nyilván. Azt hittem már. Amilyen voltam. Aha. Nincs. És... mit is mondják gyerekek? Új gép, új játékok, lesz több játék. Vagy nem játék lesz, hanem több videó lesz. És itt egy hülye gyerek, akit headshotba lőttem. Headshot, érted? Chat. Headshot. Egyik haverom mindig így mondta, headshot. Headshotba lőttem a gyereket. Az jó lenne egyébként, ha ilyen kis szaggatások vannak. Miski, nekem nem lehet erről is fel. Tölts már a kurva életbe. Ennyi, lehoztam a kört. Gyorstatom. Jó, mint az enyém, nem. Nem. De jó, én nem. Vagy Hát jobb, mint... Hát nem jobb. ugyanannyit ér, most van. 2-1-es statom. Egyébként gyerekek, köszönöm szépen a 110 feliratkozót. Most te kiléptél? Kidobott a szeró. Ja? Kibannoltak. Tényleg? Kikértek a most. És elhoztam a statot. Ja, már egy nagy a pinged. Engem nem basznak ki, mert nekem kicsi a ping. Anyád, miért lagoltam lefele? Kicsi a pinged 80-as. De még mindig nem bannolnak. 100-nál bannolnak. 35 mínusz. Falon be kéne lőni a gyereket. De dobozom, nem? Igen, dobozom. Hogy nem döglöttél meg. Mínusz 24 legalább. Nokia. Anyád. És hogyan? Előtt a Nokia. Előtt. Samsung. Nokia. Fog lennie. Öcsi, mit ér rá? Ez I'm a bird volt, mint az Rovács Ricsiknél. Dögölj meg! 7 HP, kurva anyád! Nokia. Ellőttem a telefont. Még elkempeltem 7 HP-val. Egyébként látjátok, 60 FPS-nél mozog, szóval most 60 FPS-en van stabilan. Sérülsz neki? Aha, mivel eddig volt 10, ahogy láttad a videóban, csak a CFG miatt jelezte ki, hogy több FPS-en volt, de videó. Hihető vagy te buzanás. Sasakokó. Visszatom meg. Se burássáka. China, mindjárt kiírom. És ez, igen. És megint nem volt sokáig videó, és megint engem lőnek le, hát megint China.
Insanity, jó, van valaki gyerek, egy Insanity, és ez Steam-es. Honnan tudod Steam-es? Hát van képe. Ja. Én belepáltam képnek is. Nézzétek. Itt a Susplézi. Az. Kutya geci. A Nokia-t azt meg kéne ölni. És pont bazd meg tőle. Megöltem a Nokia-t. Lov. Anyád megy hátba. Anya hátba mész? És egyébként kaptam egy új egeret, amivel emeltre jobban bírok játszani. Ez egy ilyen RAT 7-es egér. És igen, azért ilyen más a kliknek a hangja RAT 7-es egérnek. Szóval, ja. De biztos belőle a Nokia gecije. Földobom segény. És kapta egy új billentyűzetet is, aminek ilyen az írása. Ja, ilyen. Ja, most a Space nyomtam meg, már sötét van. Valami normális billentyűzetek, amilyen din. És ilyen volt az előző billentyű. Egyébként technikai problémák voltak, mivel, ahogy mondtam, most már Windows XP, meg új gép. És olyan kék halált kaptam a gépre, hogy beszarás. Tudjátok mit, menjünk le valami másik szeróra, mert ez nem jó, hogy kidobják egy folytába a Janikát, szóval mindjárt jövünk. Na, újra itt vagyunk, és kezdjük el a videót. Hogy lehet itt fegyvert venni? B betűvel? Ugyanúgy. Ja, mert itt nekem kiadott valami bolt menüt, hogy nem tudom milyen szar volt az. Ability. Itt egy... The Love Geci, úristen! Hacker. Kempelnek a lovok. Mi az a WC? Dupla WC. WC-z. Ja, hogy így közben vannak videók, zenék, és ja. Aha, AVP. Kell VP? Jani. Mi? Itt a Lock Horizon. Akkor gyere ide. Adom VP-t. Tess ott van. Tess az árkát. Ez egyébként a War Free Source szerver. Dobok egy smoke-ot. Smoke weed everyday. És pont akkor dobta a smoke-ot, mikor jött a gyerek. Itt egy fasz! Abba sem vesztem bele. Oldalba. Onnan. Azaz, megöltem ezt is. És itt egyébként egy stratégia szerver, mert most látom ilyeneket, level, majdnem 1-es szintű vagyok mindjárt. Meg látod, hogy nagyot ugrasz, meg ilyen. Ja, Olyan fun. ja, Láttad? nem. Berepült ide. Azt hittem mi. Dobtam nekik smoke-ot. Füvezzinek. Vigyázz, dobom a flashet. Mi volt ez? Hallod? Fél itt a gyerek. Hé, anya, picsáját te lov. Fél, ott ül a gyerek, ott az akit megölték. Helyezd meg ott kényelembe. Ez nagyobb annyi volt. Imperialserver.ru. De repett faszú pöcs. Ott a fasz!
Quadruplex. Bocs. Beblokkolsz. Egyél flashet, hülye gyerek. What the fasz? Ez az én Menj már innen, te szarházi. Bocs, Jani. Valamit kaptam. Mit? Valami jöpoblha, vagy nem tudom milyen nyelven van ez, orosz. Valamit valamit Hányos kaptam. szintű vagy? Egy. Anyád! De biztos! Értő vagy fasz. Hülye gyerek. Istenem, de Mi az anyám?